hogy nem nézem többet az M1-et. Pedig teljesen megváltozott. Végre igazat mondanak a híradóban. Nagyon furcsa érzés. Nincs háború meg migránsok sem vészhelyzet évek óta. A politikusok meg végre szakértők lettek. Jó, kapcsold be. Megnézem. Furcsa nekem ez a Magyar Péter, te öreg. Ez a bajom nekem. Én Klárikát siratom. De én megértem Klárikát. Viszont meg kell szoknunk még, hogy vidámabbak lesznek majd a hírek a tévében. És Brüsszelt sem állítjuk majd meg. Nem volt olyan nagy választék amúgy eddig sem, hogy kire szavazzunk. Értsd meg, öreg. Nekem a Feri meg a Klárika volt a szimpatikus. De Renke, értsd meg, hogy a fiataloké a jövő. Nekem ez a Magyar Péter akkor se szimpatikus, hiába bízik benne Alma és János is. Eddig nincs vele sok baj. Tudom, hogy neked is egyre szimpatikusabb. Tűnjünk el némán a szobánkba. Múltkor még te is a Mi Hazánkra szavaztál. Az Aldiban akciós volt a krumpli. Szalonna darabokkal. Még jó, hogy nem a CBA-ban vetted, az nagyon drága. Nagyon elszálltak az árak már egy ideje. Ne is mondd. Most, hogy vesztett a Fidesz, remélem lejjebb megy, mert már a tököm ki van az árakkal. Na, együk, amíg meleg. Arra gondoltam, hogy kiugorhatnánk megint Görögbe, mint tavaly, kicsit hajókáznánk. Matyi biztos örülne. Aztán meg szólhatnál a főnöködnek, hogy így választás után is még szívesen dolgozol a plakátokon. Te mondd, normális vagy egyáltalán. Hát a választásoknak már vége van, kicsi. Ahogy a Fidesznek is. Hát, ha átveszi a cégeteket a magyar állam, ez miatt ment be a Gyula is a kontrollba sírni, nem? Nem tudom, de ezek után több állami melót nem fogunk kapni, az biztos. A rohadt plakátokat is én szerkesztettem. Minek raktál rá bombát, meg miniferit, nem értelek. Ki az? Dugd el gyorsan a munkaszerződésedet. Én nem kaptam NK a támogatást, mint a Zsülike például, vagy mint a Pataki. És mennyien kaptak még? A semmire ráadásul. Dühös vagyok erre a rendszerre. Már mondtam magának, nem akarok mindig a Gyurcsánnyal jönni. De ott tényleg jobb volt. Nem jár a lift. Bizony nem. Fideszes volt a karbantartó. Az legyen az ő baja. Na és? Nem tudom elérni a választások óta. Ebben a ketrecsben tartja az akkugyár a munkásokat. Borzalmas. Gyere, nézzük meg a szállásukat is. Nem tudom, miért építettek mindenhova akkugyárat. Már az őzek is világító zöldet pisilnek. Élhetetlen lett az erdő sajnos. Az egész ország az lett. Itt már kihalt minden. Legalább a semmilyen nem lövöldözik többet. Hát az már csak csúzlival lőheti a falat. Úgy elmenekült választások után, mint aki ott se volt soha. Na, itt laknak a filippinok. Halló! Úgy látszik, nincsenek itt. Azt hittem viccelsz, itt filippinok laknak. Megvolt futárok. Azok meg indiaiak, meg mit tudom én, milyen szerencsétlen népségek ezek. Az Orbán tesója hozta őket zsákszámra, ők megbuktak, ezek meg maradtak itt az erdőben. Menjünk vissza, mielőtt megjelennek itt. Nem szeretnék összefutni velük. Induljunk, mielőtt sötét lesz. Újabb értesítés a NAV-tól. Már kíváncsi vagyok megint, mi bajuk lehet. Gyönyörű. Levél már jött egy pár, és jönni is fog. Mondtam, hogy ne fogadd el a támogatást. Jobb lett volna kimaradni a NER-ből. Ki látta, hogy ez lesz? Azt hittem, hogy Orbán végleg az ország nyakán fog ülni. A fene gondolta volna, hogy feltűnik ez a Magyar Péter és borul minden. Dubajba mi nem tudunk kimenni, drágáim. Dehogy nem tudunk. Add el a Ferraridat, vagy mit tudom én. Még ha el is adnám. Vajon meddig lenne elég a pénz? Szerintem bemegyek a Partizánba és felajánlom az államnak a kozmetikát. Vagy Marcinak. Tessék. Más megoldás nincs szívem egyetlen királynője. Szerintem inkább a Telexbe menj, azt többen nézik. Vagy a Kontrollba. Hát meglátjuk. Minden esetre mostanában ez a Ruth Bálint nem tűnik nekem olyan aranyos fiúnak, mint amilyen a Vétóba volt egykoron. Bankszámláink inkasszózva, neres ügyfeleink meg eltűntek. Kár volt ezért a választásért. Na, csomagoljunk. Furcsa, hogy eltűntek a háborús plakátok. Csak neked. Én minden nap látok még az erdőben rengeteget. Az időseket azért jól megrémítették ezek.
az anyjuknak a valagát. Fides Cucius Pedobus, Semjenus Zsoltibus. Szarvasra ne lőj helikopterről. Furcsa lesz úgy élni, hogy nem kell öreg fejjel. A háborútól tartanom. Aki ezt a megafont működtette, azt bezárnám ide a pincébe. Megnézem ezt a digitális gyóntatószéket, hogy mik a lehetőségeim. Ha nem megy, akkor marad az igazi. Bocsánat a plakátokért. Tőlem nem kell. De legközelebb ne rak rá bombát, és ne írd rá azt, hogy háború.